Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Nagyon jó hírem van, mert ma két gyönyörű amerikai autót filmezünk, egy 55-ös és egy 57-es Buick Specialt. Ebben a videóban erről lesz szó. Ahogy azt már korábbi videóinkból tudhatjátok, az 1950-es évek folyamán az amerikai gyártók évente dolgozták át palettáit. Ez annyit jelentett, hogy egy formatervet kizárólag szeptembertől szeptemberig gyártottak, utána pedig a következő évben már egy teljesen más formatervvel dolgoztak. Mivel ez egy nagyon költséges folyamat volt, ezért az egy adott modellév belső autók márkán belül gyakorlatilag egymás klónjai voltak, azonos volt a megjelenésük, csak nagyon pici dolgokból jöhetünk rá arra, hogy valójában melyik modellről beszélünk. Itt arról van szó, hogy az 1950-es években az autó már egy státuszszimbólummá vált, és annak ellenére, hogy ma mondjuk a SUV-okra, hatchbackekre gondolunk, mint különböző típusok, akkoriban az autók gyártási éve és márkája jelentette azt, hogy ki mennyire akar felvágni. De miért is volt jó az, hogy évente terveztek új autókat? Hát azért, mert így több autót tudtak eladni, már a fogyasztói társadalomra építettek, ezzel a modellévenkénti áttervezéssel amúgy a GM főtervezője Harley Earl állt elő, aki amúgy a Cadillac-ek uszonyait a P38-as vadászgépekről mintázta. A Jet korszak formatervi jellegzetességei már magán az autó hűtőrácsán is megmutatkoznak. Itt van például ez a kettő ütköző baba, amik rakéták megjelenését utánozzák. Ezeket akkoriban Dagmar ütközőknek nevezték, és annyira nem tűnnek hatalmasnak, viszont ha ide teszem mellé a kezemet, már látjuk, hogy egész nagy darabokról van szó. További 50-es évekbeli érdekesség például maga a fehér falú gumi, illetve a krómozott díszlét, ami dinamikus megjelenést kölcsönöz az autónak. Ennek az volt a célja, hogy ha az autó álló helyzetben volt, még akkor is azt az érzést keltse, hogy mozgásban van, száguld. Ezek után itt van például a tükör, aminek a foglalata egy repülőgép hajtóművét utánozza, és a panoráma szélvédő, ami jóval nagyobb, mint a mai autókon, ezért nagyon jól beláthatjuk a kanyarokat is vele. Ha tovább haladunk a géptesten, láthatjuk, hogy az üzemanyag betöltő nyílásának helye az autó sofőr oldalán található, illetve, ahogy az természetes, uszonyai is vannak. Igaz, hogy ma ez egy hivalkodó elemnek tűnne, viszont akkoriban ez egy visszafogott, konzervatív megjelenésű dolognak számított. Érdemes tudni, hogy a Buick már akkor is a General Motors második legdrágább márkája volt, ami rögtön a Cadillac-et követte. De honnan tudjuk azt, hogy ez egy special, hogyha nincs ráírva? Ez lesz a csatorna első négyajtós hardtop limuzinja, ami annyit jelentett, hogy nincs B-oszlop. Ha kinyitjuk az első ajtót, még semmi különlegeset nem látunk, viszont ha kinyitjuk a hátsót is, láthatjuk, hogy nagyjából az ablak magasságáig emelkedik fel ez a B-oszlop csong. Ez akkoriban egy drága extrának számított, a célja az volt, hogy a kabriózás érzetét keltse. Ezt a B-oszlop nélküli négyajtós kivitelt akkoriban Rivierának nevezték, amit a kétajtósokra is alkalmaztak. Ami elárulja nekünk nagyon is pontosan azt, hogy milyen autóról van szó, az ez a három légbeszívó, amik igazából csak díszítő jelleggel voltak az autón, gyakorlati funkciójuk nem volt. Ebből biztosan tudhatjuk, hogy ez egy special, mivel a specialöknek volt 3 darab ilyen díszítő eleme, a Century, Super és Roadmastereknek pedig 4. Ahogy az 50-es évek amerikai autóinál szinte természetes, hogy egy luxus autót kizárólag V8-as motorral láttak el. Ez itt például egy 4330 köbcentis erőforrás, amit egy 3 sebességes automata váltóval párosítottak. Ez a motor nagyjából 140 kW, vagyis körülbelül 190 lóerő leadására képes. De nézzük meg az autó utasterét is. Már rögtön, ha kinyitjuk az ajtót, itt láthatjuk az üléspad állítóját. Ez egy 2x3 személyes limuzin. Ha a sofőr át akarta állítani az ülést, először lenyomta ezt a kis gombot, és előre vagy hátra mozdította az egész üléspadot. Láthatjuk, hogy maga az autó műszerfala is kifejezetten konzervatív és visszafogottnak mondható a saját korához képest. Ez a kormány például 51-ben és 53-ban még nagyon divatosnak számított volna, hasonló volt például a Hudson Horneteknek is.
55-ben már inkább a vékony kétküllős kormányok voltak divatosak, hasonló például magának az óracsoportnak a beállítása is, ami egyáltalán nem volt olyan hivalkodó, mint a kortársaké. Az űrkorszak formatervezése az autó műszerfalára is hatással volt. Ilyen például ez a 3 kapcsoló, ami repülőgépek vezérlőegységeit utánozza. Mellette találunk egy rádiót és egy analóg órát, amik akkoriban drága kiegészítőknek számítottak. A rádió mindkét oldalán találunk egy hamutartót, és mivel ez egy alapmodell, ezért csak az első utasok kaptak, a hátsóknak sajnos nem jutott. Mivel egy automata kocsiról beszélünk, ezért teljesen normális, hogy találunk mellette egy fék, illetve egy gázpedált, viszont itt bal lábnál találhatunk egy gombot, amit hogyha megnyomunk, akkor a fényeket kapcsolhatjuk vele, plusz itt van mellette a fékkar kiengedője, amit ezzel a pedállal tudunk benyomni. Nézzük még meg ennek a Specialnek a csomagterét is, ami amerikai autóhoz illően több hullásnak mondható. Sajnos elfelejtettem bőröndöt hozni, hogy megmutassam mégis mekkora, úgyhogy aztán a legegyszerűbb az lesz, hogy én beszállok. Nagyjából 170 centi vagyok, és keresztbe majdhogy nem elférek. Ha kicsit összehúzom magamat, mond nincs bent pótkerék, úgyhogy biztos, hogy elférek. Ha kicsit összehúznám magamat, kétszer is beférnék. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Ha az 55-ös vagy az 57-es megtetszett, akkor azokat most a használt autó oldalán megtalálhatjátok, meg is vásárolhatjátok, a hirdetések linkjeit a bióban találjátok.